a fegyverünk. Kedvencem, mert szép hosszú. Tehát nagy felületet tudok egyszerre húzni vele. Sarkokat is jól meg tudom vele csinálni. És elég jó ez a markolat, hogy tudjam nyomni erősen. Megnézzük. Ez mészvakolat, megszínezve, szimpla mész és homok 1-4 arányba. Hát elég egyenletlen volt a felület, valószínűleg azért volt ennyire nehéz elhúzni, és még mindig egyenletlen, azért nem sima. De akkor ezek szerint ezzel elég jót javítottam már rajta, mert itt sokkal vékonyabban kellett, itt meg elég vastagon került rá. Jó. Elfogyott az anyag. Úgyhogy úgy tűnik, hogy egy ilyen kicsit kevesebb, mint mondjuk egy ilyen egyharmad vödörnyi, az egy ekkora felületre jó, úgyhogy mondjuk egy ilyen fél centiket is kell még hozni a vastagságba, vagy akár egy centit. Szóval minél jobb az előkészítése a falnak, annál kevesebb fogy ebből. És a stúdiómnak, azaz a belső szobának ezt a falát, ezt nagyon ilyen sötét szürkére szeretném csinálni, és itt igazából annyit próbáltam ki, hogy mivel fekete pigmentporom még nem volt, viszont volt kéznél szénpor, amit a grafikához szoktam használni, ezért kipróbáltam, hogy ha teszek bele szenet, azzal be tudom-e szürkíteni. Hát ennyire lett szürke, mint amit láttok. Nem fogom a jövőben használni a mészfokolatot, mert nekem kellemesebbnek érződik egy olyan keverék, ami tartalmaz agyagot, úgyhogy ezeket kipróbáltam, de nekem a legszimpatikusabb egy olyan keverék, ahol agyag is van benne, meg mész is, és homok is, plusz WC-papír a repedések ellen. Tehát ez az a keverék, ami számomra úgymond a kedvenc recept alapján készült el. Ebben van agyag, van mész, van homok, van WC-papír, és igazság szerint ebbe tehetek pigmentport. Itt kísérleteztem vele, tehát ebbe van némi sárga, némi piros, viszont nehéz eltalálni ilyenkor a színt, mert a száradás után teljesen más lesz, mint amilyen ebben az állapotban. Úgyhogy emiatt nem tettem bele a későbbiekben már pigmentport, hanem csak szimplán az agyagnak meg a homoknak a színe adta a végső színt. Ez a réteg, amikor megszárad, egy nagyon-nagyon szép textúrás és szép színű felületet ad.
Na jó, egyelőre ezt így hagyom. Itt sajnos van benne egy mélyedés, meg le is akartod dobni. Úgyhogy majd ezt még itt szerintem egyszer javítom. De amúgy nagyon szép maga a felület. This is something.